Marshmallow Jenga. Ja, hello! Amíg felépítem a Marshmallow Jengámat, nézzétek meg ezt a videót, amivel szintén marshmallow-t, azaz pillecukrot használtam a torta feldíszítéséhez. Készítettem a baba szoknyáját, egy-két további díszt, meg a mézeseknél is felhasználtam. Ez egy komplex, nagy projektmunka, ezért egy fázisokat tudok nektek megmutatni, díszítési fázisokat, mert nem minden fért bele egy videóba, így is 2 részben fogom nektek mutatni. Először is a torta díszítését, amit nem marshmallow díszítéssel kezdek, amit látjátok, hanem royal icing-gal díszítem körbe az alapot, ami most szögletes forma, egyébként hungarocell alapon dolgozok. A baba szoknyája az majd később mutatom, hogy az miből van, az nem hungarocellből van, de nem is piskoltából. Itt viszont azt mutatom be, hogy hogyan díszítem föl ilyen rácsos mintával a talpazatot, mert ezt is további díszítésre szántam, és ez a minta ez így nagyon feldobja. Szóval vékony glazúrszálakat húztam keresztben, tehát ilyen rácsos forma. A torta oldalát most egy egyszerű mintát gondoltam felvinni rá, ez pedig sablonnal történik, egy sablon mintát fogtam oda, finomra ragasztottam, és szintén glazúrral húztam át, tehát nem vajkrém, hanem glazúr, mert az ugye megszárad és nem jön le. Az alap további díszítésénél ugyanazt a mintázatot követem, mint a tortának a szélénél, ezzel körbe megyek, amit látható, ilyen egyszerű kis csavarások. Na most pedig áttérek a szoknyára. Ez a fázis, amit most láthattok, ez a baba, tehát a mennyasszony figura szoknyának a fodra, tehát az alsó fodrok, ez kerül majd szépen a legszélire, legaljára, vékonyra kinyújtottam, ez marshmallow fondantból van, és aztán hát így kis ráncokat képzek, több részletből áll össze, és ezt 2 soron ragasztom fel a baba szoknyának az aljára, tehát az alsó részre kerül, és erre fog majd a következő szoknya réteg rákerülni, az is szintén marshmallow fondantból, annak a mintázatát is megmutatom hamarosan, hogy hogyan készült. Tehát ez a fodor, ez a szoknya aljára, és akkor itt pedig magát a szoknyának a felső rétegét mintázom meg, viszonylag vékonyra kinyújtottam a fondantomat, és ezt a szilikonformázót, mint a formázót használom. Ez egyébként ilyen csipkét szoktak készíteni torta köré, hát én most a fondantot mintáztam meg vele, és ebből ilyen egyszerű kis rátéteket készítek, nem is tudom, hogyan nevezzem. A lényeg az, hogy sok ilyen kis részből áll össze maga körbe a szoknya, hullámokat ilyen készítek, vagy hogy is mondjam, megemelem a kicsit a szoknyát, mint hogyha fodrozódna, és ezt úgy érem el, hogy igen, tehát 2 kis pálcikát aláteszek, és akkor így meg tudom formázni. Igen, és itt igen, az alsó szoknyának a csipkének a széle látszik, tehát így került fel rá, körbe-körbe. Gyorsan megmutatom magát a szoknya alapját, ezt marshmallow, felolvasztott marshmallow és hát ilyen pehely, rizspehely, vagy buzapehely, müzli, abból formáztam meg, és ez az alapja, erre jön rá ugye
ez a fondant réteg, dupla fondant, mert volt egyszer egy simán, csak bevontam, és erre jött rá a csipke, az alsó szoknyarész, meg ezek a rátétek, amit most láthattok, és szépen így egymás mellé illesztettem, míg a végén meg ugye a fodrok jól látszódjanak, ez fontos, így készült a szoknya. És jön az egésznek a díszítése még, ugye magát folytatom, a tortának meg az alapnak a díszítését. Glazúrból rózsákat készítek. A rózsa alapja az egy kis kúp, ilyen kúpformákat húzok, egymás után hagyom megszáradni picit, és erre fogom a szirmokat rajzolni, ahhoz, hogy ne essen le a kúp a virágszögről, ismét oda kell kis glazúrral fogatni, és akkor jöhetnek a szirmok, itt már szépen meg lehet rajzolni. A leveleket is külön készítem, mert több mintázatot gondoltam, nem csak egyforma levélformát, hanem egy hosszabbat, meg egy szélesebbet. Ezeket is előre elkészítem, és majd a rózsával együtt odaillesztem, oda fogatom az alapokhoz, a torta alapjához. Jöhet maga a torta díszítése, föl helyezem a rózsákat, ahhoz, hogy jól érvényesüljön, kiemelem, oda nyomtam egy kis glazúrt ragasztásnak, és ide építem a rózsákat, egy nagyobbat középre, a két szélére kisebbet, és a leveleket is odaillesztem, a hátuldében van glazúr, tehát csak oda kell nyomni, és majd szépen megszárad. A nagyobbakat hátra, illetve ide előre, a sarokra, és még egy kisebb levelekkel feldobom. Ez a kiindulás, és akkor mutatom, hogy további díszítési ötlet van, ide a sarkokra, ilyen kis indákat rajzolok, vékonyan, nem kell túl vastagon, és ezeknek a végére szintén előre elkészített kis leveleket gondoltam. Keveset nem kell sokat oda ragasztani, kevesebb több, és ezeket még odaillesztem, és így haladok körbe végig, ez úgy fel is dobja. Ez a kis zöld inda és pici levelek. Tehát 3 levél mintát, levélformát készítettem, és ezt fel is használom. Nagyon jól mutat még apró kis fehér virág, amit még oda illesztettem. Ugye a lenti sarkokra ott már kisebb virágokat ragasztottam, rózsákat, illetve még ide középre is szántam pici rózsát levelekkel, és mindenhova fogok tenni apró fehér virágokat. Ezt ilyen egyszerű szaggatóval készítettem, ez fondantból, tehát ez nem glazúrból van, mint a rózsa. Ilyen kis apró icike-picike, oda illeszthető, és voltak éppen feldobja az egész kompozíciót, nagyon passzol oda. Haladunk tovább. Amit most láthattok, az nem más, mint a mennyasszonyi fejdísz készül, azt készítem, ehhez ilyen kis egyszerű csíkokat nyomtam, 2-esével fogom összesodorni, mert ugye gondban voltam, hogy mi legyen a fejdísz. Ugye a Barbie babának sajnos a haja az olyan kis seprű, próbáltam valami frizurát kitalálni, és a frizurához valami fejdíszt, és akkor azt is mondom, legyen marshmallow, pillecukorfondant, és azt találtam ki, hogy ilyen kis szálakat összesodrok, 2 szálat, és ezt fogom ilyen apró virágokkal még feldobni, és voltak éppen ezt oda ragasztottam,
Tehát pár tincset így összefogtam egyszerű gumival, és a gumit eltakartam ezekkel a sodrott mintákkal, és hát mindenhova kis virágot tettem. Így készült, így díszült, így díszítettem fel a mennyasszonyi Barbie babámat, ezzel a kis szögletes alappal, amin áll. Fogadjátok szeretettel, és mindemellé még hát hűen mézes kalácsokat is díszítettem, ezt a következő videóban láthatjátok.